A vádirat lényege szerint a 30-as éveiben járó vádlott egy Hajdú-Bihar megyei cégnél dolgozott pénzszállítóként. A feladata az volt, hogy a kazettákba kicsomagolt pénzt behelyezze a bankautomatákba egy előre meghatározott útvonalon, a használt kazettákat pedig kivegye. Nap végén pedig a munkahelyén el kellett számolnia a munkáltatója felé, a bizonyítékokat leadnia. 2020. december elején a vádlottnak anyagi gondjai támadtak. Kifizetetlen számlái voltak, ezért elhatározta, hogy a rábízott pénzből, a bankautomatákba elhelyezendő pénzből fog magához venni, és ebből rendezi a tartozásait. El is vett az egyik körútja alkalmával 1 millió forintot az egyik automatából. Ezt úgy papírozta le, hogy este, amikor a munkáltatónál jelentkezett, akkor azt tüntette fel a bizonylaton, hogy ez a pénz az automatában van. Ezt nem ellenőrizte a munkáltatója. Az 1 millió forintból kifizette a tartozásait, és úgy próbálta visszaszerezni a pénzt, hiszen ő vissza akart ezt tenni az automatába, hogy szerencsejátékra fordította. Így akart nyerni. Nem nyert. Újabb 1 millió forintot vett ki, azért, hogy szerencsejátékon pótolja a hiányt, megint nem nyert. A lényeg az, hogy 2021 áprilisáig közel 15 millió forintot vett ki a rábízott automatákból. Ilyen hiányt, ilyen kárt okozott a munkáltatójának. Ekkor érezte, hogy ez nem mehet így tovább, mert le fog bukni, ki fog derülni a turpisság, a sikkasztás, ezért elhatározta, hogy egy álrablást hajt végre. A Nyíregyháza örökösföldön lévő bankautomatába 15 millió forintot kellett volna elhelyeznie kazettában 2021. május 28-án. Ebből a 15 millió forintból, a kazettában lévő pénzből aznap, tehát május 28-án részletekben kivette azt az összeget, ami hiányzott az útjába eső automatákból, és azokba visszatöltötte. Lényegében eltüntette az automatákból a hiányt. Nyíregyházán viszont a nyíregyházi automatából hiányzott a 15 millió forint, ezért amikor a gépkocsiból kiszállt és a kazettát elvitte az automatához, ott egy félreeső helyen a saját szolgálati fegyverével többször fejen ütötte magát, sérüléseket okozott önmagának. A kazettában ekkor már csak 336 ezer forint volt, a szétszórta a helyszínen, a pisztolyát eldobta, majd visszament a munkatársához, a gépkocsi vezetőhöz, és közölte, hogy őt kirabolták. A rendőrség nagy erőkkel kezdte meg a nyomozást, fegyveres rablás büntette miatt, ami egy nagyon súlyos bűncselekmény. Néhány nap elteltével kiderült, hogy nem történt rablás. A rendőrség őrizetbe vette a gyanúsítottat, a bíróság pedig letartóztatta. Közel 2 hétig volt letartóztatásban, ez alatt teljes beismerő vallomást tett, és visszafizette a munkáltatójának okozott teljes kárt. Az ügyészség a vádiratban azt indítványozta, hogy a büntetlen előéletű és megbánó magatartást tanúsító férfival szemben a bíróság felfüggesztett börtönbüntetést szabjon ki, emellett pénzbüntetésre is ítélje, valamint tiltsa el a pénzszállítói foglalkozástól.